Sziasztok! Ez egy gyors videó lesz az új YouTube csatorna név, valamint az új Facebook csoport miatt, amit a videó link leírásban megtalálsz. Ugyanakkor itt az idő, hogy megköszönjem a 4000 feliratkozónak a támogatását, szóval köszönöm szépen. Az új név UFO Disclosure Hungary, tudom, hogy már írtátok, hogy ezt nehéz megjegyezni, vagy hogy nem jó a logó. Nos, köszönöm szépen a visszaigazolásokat, de sajna mindenki szükségletét nem tudom kielégíteni, szóval ez most így marad egy darabig. Ennek több oka is van, amit gondolom sejtesz te is, ha követed a csatornát, mert akkor látod, hogy milyen irányba kezdtem el mozogni. A fő cél továbbra is, hogy külföldi UFO kutatók munkásságát mutassam be dokumentumfilm vagy interjú formájában a magyar közönségnek. Jelenleg felvettem a kapcsolatot több mint 20 UFO kutatóval 15 országból, és még 3 interjú van lefixálva erre a hónapra, a többi meg majd jön, szóval iratkozz fel és kövesd a csatornát. A másik dolog, hogy már 4-en is írtátok, hogy szeretnétek megosztani a saját tapasztalataitokat, vagy kérdeztétek, hogy meghallgatnám-e ezeket. Kaptam néhány nagyon hosszú e-mailt, amikre nem feltétlenül van időm, viszont nem akarok lerázni senkit sem. Sőt, nagyon fontosnak tartom, hogy ezek az esetek napvilágra kerüljenek, viszont a minimum, hogy nekem bemutatkozol. Tehát ha írsz nekem privátban, és le tudlak informálni, hogy valóban az vagy, akinek mondod magad, tehát nem Dr. Bujkáló vagy Mr. Rejtély a neved, akkor elkezdhetünk kommunikálni, és ha szeretnéd megosztani az élményeidet, aminek nagyon örülnék, akkor igenis csinálhatunk egy interjút, akár arc nélkül, és álnévvel, ha nem szeretnéd megosztani mindenkivel, hogy ki vagy. Tehát ezt megértem és tiszteletben tartom, de a minimum, hogy én leinformállak, mert én személy szerint nem szeretek anonimus forrásokat. Eddig egyetlen anonimus forrás mutattam be Preston könyvéből, de az összes többi, igazából 200 plusz másik esetet, amiket eddig bemutattam, mindig meg vannak említve a nevek, a dátumok, a helyszínek vagy források, amiket más UFO kutatók már leigazoltak. Tehát például, nem tudom, ez a Lacerta vagy Lacerta interjú, tehát mindenki bele van gerjedve, de tehát, hogyha utána nézel, hogy ki csinálta az interjút, anonimus író. Na, tehát oké, tehát innentől engem nem érdekel a sztori, mert tehát így is van elég dezinformáció a területen, és szerintem felesleges tolni az embereknek, vagy tömni az embereknek a fejét még hülyeségekkel, vagy olyan infókkal, amiknek nincs hivatalos forrása. Miközben van több 10 000 eset, amiknek van hivatalos forrása. Na mindegy, nem akarok ezzel lovagolni, a lényeg, hogy igenis szeretném, ha megosztanád az élményeidet, de névtelen sztorikba nem fogok belemélyülni, vagy megosztani. Tehát a probléma itt az is, tehát hogy rengetegen vannak, akik arccal és saját nevükkel hazudoznak, hogy bebizonyítsák, hogy mindent is elhiszünk, mi, mint UFO kutatók, és próbálnak minket lejáratni, miközben a háttérben igazából rengeteget dolgozunk azért, hogy feltárjunk komoly eseteket. Szóval megértem, hogy nem könnyű előállni egy fantasztikus sztorival, de légy szíves, értsd meg te is a mi oldalunkat. Tehát itt jön be a privát Facebook oldal. Sikerült összedobnom egy privát Facebook oldalt, aminek a neve szintén UFO Disclosure Hungary, ahol megoszthatod a legfrissebb és legizgalmasabb UFO észleléseket, dokumentumokat, kutatásokat és személyes tapasztalatokat. Mivel kb. Senki soha nem olvassa el a belépés előtti szabályokat, így most említeni fogom ezeket itt. A lényeg, hogy biztonságos teret biztosítunk minden tagnak a kérdéseire és élményeinek megosztására, ítélkezés nélkül. Hiteles forrásokra támaszkodunk, és igyekszünk minden információt alaposan ellenőrizni. Széleskörű párbeszédet folytatunk, együtt elemezzük az adatokat, és gondolkozunk el rajta, és a lehetséges következtetéseken. Végül mentesek vagyunk a politikától, és konspirációs teóriák érzéki elemeitől. Na most, hogy mi számít bizonyítéknak, az vitatható. Én személyesen szeretek elismert UFO kutató könyveire alapozni, de lehet az akár egy megtapasztaló saját könyve, ahol talán csak ő maga volt az egyetlen szemtanú, vagy akár egy olyan bizonyíték, amiről könyv sincs, csak egy videó, tehát lehet, hogy ez csak egy szemtanúvallomás. Amit még látok sok Facebook csoportban, az a beszólogatások, meg provokálások. Tehát ami nálam nem figyelmeztetés lesz, hanem azonnali kidobás a csoportból, nem érdekel, hogy ki vagy, komoly megtapasztaló, UFO kutató, vagy a rokonom, tartsuk tiszteletbe egymást, légy szíves. Jó? Köszönöm.
Továbbá most, hogy része vagyok kb. 50 Facebook csoportnak az elmúlt néhány évben, látom, hogy sok csopi tele van gagyulat AI képekkel és videókkal, ahol vagy a nagymama gépfegyverrel lövöldözi az ufókat, vagy hasonló baromságok. Az ilyeneket azonnal törölni fogom, nekem nincs problémám az AI használatával, és mivel én is használom a videóimban, ha ismersz egy esetet, amit életre szeretnél kelteni, azzal, hogy próbálsz róla illusztrációt készíteni, nyugodtan csináld meg, oszd meg, csak légy szíves, írd oda, hogy melyik eset van illusztrálva, aztán ha valaki csinál egy sokkal jobb illusztrációt, a régi sem lesz letörölve, tehát én ezeket mind pozitív tartalomgyártásnak tartom, mert a képek és videók által mi is könnyebben átéljük, hogy az esetet, hogy mi történhetett annó. Szóval hajrá! Persze, ha van saját egyedi UFO észlelési videód, amit te magad készítettél, azt is megoszthatod nyugodtan, de írd oda, hogy mikor csináltad, hány órakor, és ha lehet, hogy melyik városban, vagy melyik faluban, extra piros pontot kapsz, ha néhány mondatban elmondod, hogy mi történt akkor. Például full józanul sétáltál haza a barátnőttől este 10-kor, XY faluban, amikor megláttál egy fénygömböt, körülbelül 100 méterre magad felett lebegni, hangtalanul 5 percen keresztül. Amit a szomszéd is látott, mert pont ő is akkor érkezett haza a munkából. Bár ő nem csinált videót vagy képet, és te sem tudod pontosan, hogy mi lehetett az, szóval szeretnéd megkérdezni a csoportban, mit gondolunk a videóról. Na, ez oké. De csak feltopsz egy videót, nem hiszed a semmit, ezek azonnal törölve lesznek. A másik dolog, hogy ha megosztasz egy külföldi linket, írj szintén néhány mondatot, hogy miről van szó, mi a lényeg. Tehát nem kell regény, csak emlékezz, hogy ez a csoport magyarokat céloz meg, és nem mindenki beszél angolul, spanyolul, vagy oroszul, vagy amit éppen megosztasz. A magyar videókkal és linkekkel kapcsolatban jöhet minden más, vagy jöhet minden igazából, ami a jelenséggel kapcsolatban áll. Ugyanakkor tudom, hogy a jelenségnek, tehát a fenomena, most ez nem csak egy UFO, tehát a jelenségnek rengeteg alkategóriája van, amiket én magam sem tanulmányozok elég mélyen, így nehéz megmondanom, hogy mi kamu, mi pedig nem. Szóval mielőtt megosztasz bármit, valamit, nézd légy szíves utána, és írd le a véleményed, hogy ez a témakör miért fontos. Tehát itt vannak ősi épületek, ősi tudás, ősi technológiák, Atlantis, távlátás, pszionika, telepátia, telekinézis, teleportáció, média vagy csatornázás, instrumentális túlvilági kommunikáció, nem lokális tudatosság, nem szimbolikus tudatosság, idegtudomány, kvantumfizika, halálközeli élmény, vagy NDE, Near Death Experience, testen kívüli élmény, tehát OBE, Out of Body Experience, tudatos álmodás, alvásbénulás, Oz-effektus, szinkronicitás, pszichonikéz, kinézis, intuíció, asztrálprojekció, tisztánlátás, reinkarnáció, időutazás, idő- és térmanipuláció, proféciák, gabonakörök, stb. Tehát én személyesen ezeket a témaköröket nem tanulmányozom mélyen, attól függetlenül, hogy tudom, hogy a jelenség része. Légy szíves, csak akkor oszd meg, ha úgy érzed, hogy mindenképp fontosnak tartod. Tudom, hogy vannak, akik naponta meg akarnak osztani mindent és mindenkivel, de szerintem jobb, ha csak egy-két dolgot osztasz meg hetente, ami tényleg érdemleges. Most oké, lehet 3-4 dolog is, nem mondom, meg amúgy igazából megoszthatsz minden nap egy dolgot, most nem mondom, hogy nem. Én nem akarok senkit korlátozni, tehát nem akarom, hogy te legyen hülyeségekkel a Facebook csoport. Tehát én komoly UFO kutatásra szeretnék koncentrálni, és a csoporton belül szeretném tartani ezt a színvonalat. Köszönöm, hogy végighallgattál, és ha még nem vagy Facebook csoport tag, akkor itt az idő, hogy csatlakozz, link a leírásban, a videót pedig lájkold és iratkozz fel. Köszi szépen még egyszer, és további szép napot!